Állattartó telepek megújításának támogatása. Azt szeretném hangsúlyozni, hogy jelenleg 2 kiírás van állattartó telepekre. Ez a kisebb összegűről szól, ami maximum 200 millió forint támogatási összeget jelenthet. Az első idei benyújtási időszakban 2 szakasz van, szeptember 17-től október 14-ig. Az első szakasz szeptember 30-ig tart, a második pedig október 1-én indul, és október 14-én fejeződik be. Ezt követően is várható benyújtási időszak, ami 2025 márciusára datálható. És itt is 2 etapban lesz a benyújtási időszak. Ki igényelhet támogatást? Az első és legfontosabb kritérium az a 10 000 STJ üzemméret. Itt szeretném felhívni a figyelmet, hogy ha megkeressük a kalkulátort, akkor arra nagyon figyeljünk, hogy az új forint-euró árfolyamok alapján számoló STJ kalkulátorral dolgozunk, és ne pedig a régivel, ami azt hiszem, hogy 2012-es árfolyamokkal dolgozott. A másik fontos kritérium, hogy az árbevétel 40%-a legalább mezőgazdasági tevékenységből származott az utolsó lezárt 2023. évben. Itt még azt emelném ki, hogy az igénylés mehet akár új állattartó telepre is, tehát ez azt is jelenti, hogy aki eddig kizárólag növénytermesztéssel foglalkozott, és mostanság úgy döntött, hogy belevág az állattartásba, akár az is beadhatja támogatási igénylését. Mire lehet támogatást igényelni és mennyit? Ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés. Egyrészt azt szeretném hangsúlyozni, hogy a támogatási intenzitás főszabályként 50%, viszont vannak részterületek, amelyekre jutó költségek után akár 70-80% támogatást is lehet igényelni. Nézzük a részleteket. Vannak egyrészt az építéssel járó beruházások. Itt lehet gondolni istállóépítésre, korszerűsítésre, bővítésre, vagy akár tojásválogató, mézház, állatválogató kialakítására, ahol releváns, ott fejő és tejház, vagy akár karám építésére, esetleg kifutó, jártató, állatmérleg vagy füröztő kialakításására. Lehet a támogatás igénylés keretein belül takarmánytárolót építeni, korszerűsítésen belül pedig gondolkozhatunk hűtő-fűtő rendszer fejlesztésében, etető-itató rendszer kialakításában, szellőztető rendszer kiépítésében. A sort folytathatnánk, de az idő rövidsége miatt térjünk most át az építésen nem járó gépbeszerzésekre. Itt a legfontosabb kérdés, amit nagyon sokan kérdeznek, az az, hogy lehet-e traktort vásárolni. A jó hír az, hogy igen, de maximum 85 kW-os teljesítményig. Aztán emellett lehet bálaszállítót, a takarmánybetakarítás kapcsán kaszát, rencsódrót, bálázót, silózóadaptert beszerezni, kiépíthetünk fix vagy mobil villanypásztorhálózatot, vagy önetetőt, önitatót, fejőberendezést, elletőboxot, tejhűtőt is beszerezhetünk. A következő részterület, amiről szeretnék bővebben beszélni, az a zöld beruházások. Itt az a cél elsősorban, hogy legalább 10% mértékben növekedjen az energiahatékonyságunk. Mire lehet itt gondolni? A hőveszteség csökkentését célzó beruházásokra, a meglévő fűtési, hűtési, világítási és melegvízrendszerek korszerűsítésére, de ide tartozik például az energiahatékony eszközök beszerzése is. Ha mindezt megújuló energiaforrás hasznosítása mellett biztosítjuk, akkor a támogatás mértéke ezekre a költségekre 70%. Mit értünk megújuló energiaforráson? A napelemek, napkollektorok mellett gondolkozhatunk biomassa alapú, hőszivattyús vagy geotermikus rendszerekben, biogáztermelésre alapuló rendszerek vagy szélenergia hasznosításával megvalósuló rendszerek kialakításában. Amennyiben új állattartó telephez, vagy a férőhelyek bővítéséhez, vagy legalább 5 éven nem működő állattartó telep esetében van lehetőség kizárólag fedett trágyatároló építésre, és itt a támogatási intenzitás 80%, de arra figyelni kell, hogy a támogatási összeg nem haladhatja meg az 50 millió forintot.
És akkor az utolsó részterület az a járványvédelem, ahol pedig gondolkozhatunk gumicsizmamosó, telepi fertőtlenítő kapu, telepi hullatároló, kerékfertőtlenítő medence kialakításában vagy korszerűsítésében. Fertőtlenítő eszközök beszerzésében, telepi hullaégető beszerzésében, seprőgép, mosórobot, szúnyogháló, légfüggöny vagy UV-lámpák vásárlásában. A következő nagyon fontos kérdés, hogy mire nem lehet támogatást igényelni. Mezőgazdasági géptároló, gépszín, garázs építésére, átalakítására, felújítására. Forgóeszközbeszerzésre, aztán az alábbi eszközök nem szerezhetők be. Szárzúzó, rézsűkasza, mulcsozó, hőkamera, quad, kotrógép, állatok, valamint állati termékek üzemen kívüli szállítását szolgáló pótkocsi, ide nem értve, tehát kivétel a trágyaszállító pótkocsi. Nem szerezhetünk be 180 napnál rövidebb ideig álló, nem engedélyköteles mobil állat, valamint szalma-széna eszköztároló sátrakat. És végül, ahogy az általában a pályázatoknál szokott lenni, használt gépek és eszközök beszerzése nem támogatott ebben a konstrukcióban. Ennyi időben nagyon alapinformációk férnek csak bele. A konkrét elképzeléseket mindenképpen egyeztetni kell. Ha elkezdtél most azon gondolkozni, hogy mire költenéd a pénzt, rögtön írd le és küld el nekem e-mailben. Megmondom, hogy mire van szükség konkrétan a te esetedben. Még egy fontos dolog, ha nincs trágyatárolód, akkor addig ne gondolkozz pályázásban, amíg nem beszélünk, meg amíg igazából nem lesz trágyatároló. Van még egy-két kiskapu, de sajnos trágyatároló nélkül nem tudunk pályázati lehetőséget kihasználni állattartó telep esetében. Figyeld csatornáinkat, mert a következő részben a feldolgozó üzemekhez kapcsolódó pályázatokról lesz szó. Köszönöm a figyelmet!